Az összes. Akarsz nem fajni. Nem tudjuk megítélni a pályákat. Több volna a szidok. Ez az Gergőként! Jobb rúgom vissza. Gábor. Igen. Mondj neki, ma pokot csinálunk. Mondj neki, pontért jöttünk, az lassan meg lesz. De megint nem. Megint azt szerintem. Fordulj el! Fordulj el! Fordulj be! Hello. Bejön az! Hatosra! Bejön az! Hatosra! Nem kell tőle! De ne rohanjál! Ez az Jó, nem tudom, mit csinálsz, de ássál jönnek, ássál! Nem mondjam, mit csinál? 17-e, 9 Fordulj! Szép volt! Ez az, megadta! Gyere, csinálja vele, gyere, csinálja vele! Pokol lesz, Zoli! Az is. Zoli, pokol lesz. Pokol. A Kártyés átvette a vezetés 105-95. Ez az Jocókám! Gergő Kémba! Megyem! No! Na! Egyszerű Gergő! Csinálja vele! Hú, az fönnakadt!